Ezen a fotón Nagy Imre szüleivel és két lánytestvérével látható 1914 körül. Milyen családba született? Nagy Imre nagyon szegény családból származott. Nem tudom, hogy a mai embernek mond-e még valamit ez a szó, hogy zsellér. Annyit jelent, ugye, hogy abszolút nincstelen valaki, semmiféle tulajdona nem volt, se háza, se földje. Szülei ilyen emberek voltak, zsellérek voltak. Édesapja Nagy József, a helyi földbirtokos, Csernel nevű földbirtokosnak a lovásza volt. Édesanyja pedig Sáringer Rozália, a főispán szobalánya. És hát ők ketten a szolgálat ideje alatt ismerkedtek meg egymással, és házasodtak össze, és akkor költöztek a főutcai, ma szülőházként látható és jelzett épületbe, de nem az utca felé eső, csinosabb, komfortosabb kis házrészbe, hanem az udvaron álló lovászlakba, ami egy földes padlójú szobakonyha volt tulajdonképpen, és hát abba növekedett föl 3 gyermek. Imre volt az első szülött, aki koraszülöttként jött világra, nagyon-nagyon vigyáztak rá, de hát hála Istennek utána bepótolta az életben a súlygyarapodást és növekedést. 2 testvére, Marika és Terike, nagyon jó testvérek voltak, és hát a szülők mindent megtettek valóban, hogy abból a nagyon-nagyon szegény paraszti közegből valahogy fölkapaszkodjanak a mondhatni városi kispolgári millióbe. Ahogy látszik is, ugye nagy gondot fordítottak például az öltözködésre, de majd esetleg szót ejtünk arról, hogy az iskolázásukra. Nagy Imre például sportolni is járt. Érdekes, hogy nagyon kedvelte a labdarúgást, és a helyi válogatottba, a kaposvári futballcsapatba is játszották, de hát fő sportága, amit a füle is mutat, a birkózás volt, nagy kedvel művelte. Református család volt, a gyerekeket is ugye református szellemben nevelték, keresztelték meg. Még egy kis testvére született Nagy Imrének, kislány volt az is, Erzsike. Nagy Imre említést is tesz róla, hogy dajkálta a kicsit, aki csecsemőkorban elhunyt, és én valószínűsítem, hogy Nagy Imre kislánya is azért lett Erzsébet névre keresztelve, mert ő ezt a kis elvesztett testvérkétről próbálta talán a lányát is elnevezni. Egy szóval nagyon szegény családból jöttek, de nagy erővel kapaszkodtak fölfelé. A fotón látható Nagy Imre ekkor még csak 17 éves volt. Milyen képzésben, oktatásban részesült? Ahogy említettem, a szülők nagy gondot fordítottak a gyerekek oktatására. Nagy Imre az Anna utcába járt, a Fő utcába járt, általános iskolába, elemi iskolába, ahogy akkor mondták. Egy időre édesapja a postánál is elhelyezkedett, akkor Pécsre is kerültek, de aztán visszatértek Kaposvárra. Sajnos azonban 100 éve is a munkanélküliség igen beleszólt a családok életébe, és mikor Nagy Imre édesapja elvesztette az állását, akkor a fiúgyermek Imre is kikerült az iskolából, mert nem tudták fizetni a tandíjat. Nem mondhatom, nagyapámnál ez pozitív hatást keltett, mert felnőtt férfiként szakmát tanulhatott, a jóval idősebbek körében dolgozhatott, géplakatosnak tanult, és meg is szerezte a géplakatos segédlevelet, úgyhogy tulajdonképpen ez számára nem tűnt akkor negatívumnak, inkább az önérzetét növelte, de utána csak rá kellett jönnie, hogy édesanyjának igaza van, tovább kell tanulnia, viszont pénzük ugye nem volt akkor már a gyerekek oktatására,
Így aztán nagyapám a helyi ügyvédnél helyezkedett el írnokként, és közben végezte a felsőkereskedelmi gimnáziumot, ahol egy nagyon erős nemzeti érzelmű, 48 hagyományait továbbépítő, továbbvívő tanári kar volt, és mindaz a nemzettudat és szeretet Nagy Imrében, amit haláláig láthatunk, és olykor-olykor megszólal, az mind az iskolából szerezte és kapta, onnan datálódik. Nagyon neves volt a hittan tanára, Csertán Márton, aki szeretett volna Nagy Imréből papot faragni. Jó kiállása volt, ahogy mondják, jó orgánuma, jól tudott beszélni, de hát, mint tudjuk, ez nem sikerült. Az oktatása tehát egészen bevonulásáig, az első világháború egy bizonyos időszakáig ilyen keretek közt folyt.